Videóban uh, a Clash of Clans sorozatom TH5 kimaxolás második részét fogjuk ma látni. Megtámadtak. Replay. Healerrel meg 3-as Wizarddal, meg Giantekkel sem nem volt. A Wizardok ilyen szép szerepet, jó szerepet játszottak a takarításban, mint az Archerek. Az egy barbár is. De ezek a Wizardok nagyon hasznosak voltak. És... vannak az Archerek, és csak takarítani kellett a végén már. És akkor költ Boulder 6 maradt. És ennyi. Oké. Itt az a loot card, és itt begyűjtjük egy részét, amit elvittek. És ez elég jó dolog, már visszakapunk egy kicsit. Már fejlődik a barakkon. Véletlenül betettem egy Wizardot, amit nem kellett volna. Ezt a Clan War-t rohadtul elbukjuk. Itt azért mutatom a replayeket. Gratulálok Gamessynek. Szépen támadt. De legjobb a TH4, azt hiszem. Nem baj. Így tovább. Elég nehéz ott, mert Walkie jött ki, de fel. 5-ös Wizardok. Nagyon jók, de fel az 5-ös Wizardok, meg Walkie is. Győzpet rárakta a balonra. És a balonoknak már, amin véget vethetett volna az életüknek, az Archer Tower volt, de esélye nem volt már. És ez nem fogyik ki az időből, ez egy szép 100%. Mert ha balonnal vagy Giant-en meg támadni, akkor kell vinni katonákat takarítani is, mert lassú katonákból meg a Giant, és sok időbe telik. Még
végig mennek az egész bázison. De ez szép támadás, még egyszer gratulálok D-Messinek, tényleg egy kétszer támadott, és azt hiszem kétszer szedett le azért 100%-ra, vagyis elég jó. Sőt, nagyon jó, ilyen szinten. Laniahu, neki is gratulálok, na jó. De ami kijött deffelni, szépen csalogatta. Ezeket csalogatni kell, mert csak úgy fog menni. Elnézést kérek. És lerakta a gianteket. Meghoz két healert. Még healelik a gianteket. És... és meg a TH3-nak. És szép 3 csillagos támadás lett végül, ami a Giant Archer Healer-ös a Giant Healer és Archer kombinációval sikerült neki ezt a... és D-Messi második támadását. Balon Giant Healer. Balon Giant Archer. Hoppá. Na. Itt is kijött 5-ös Wizard, meg 5-ös Archer deffelni, de nem lenne hozott problémát. Őszpellen voltak. Kélt a Valkyr is, de mit tegyen az a Valkyr? Balonsok ellen, anyját cserélem magába. És nem volt már. Ez is szép 100%-os 3 csillagos támadás volt. Azok a bujderhátok okozhattak volna gondot. Legyen meg 3 csillag, de végül nem okoztak. Zárt cserek miatt. És szép légier. Szép befejezésért támadunk egyet barcsal és fejlesztünk valamit. Próbálok találni egy. Jó, én TH6-ot nem fog megtámadni, mert akkor már azért egy ilyen sereggel. Hello.
Elnézést kérek a telefon miatt. Stoppoltam közül és kikapcsoltam. De sem baj, támadunk egyet. Tesó, csak nem nagyon támadom a bázis, mit lehet ezt? Ezt meg is támadom. Tudjátok, egy trófeáról meg kéne. Én akarok teremen. Legyen meg a 450, 1250 gyémántum. Nem, 1250 trofeámmal legyen meg a 450 gyémántum, ami meg fogom szerezni, hogy a burgerhátot. Ami egy nagyon jó dolog. És azért megyek trófeára. Jó, kapok szép lootokat és tudom leverhetem, megtámadom. De ezeket 100%-osan tudom mondani. Megvan egy vagy két csillag, lehet még 3 is. Azért támadom így. Én biztosabban. Már megvan az egy csillag és semmi nem állíthat meg. Csak az a mortár. Nem arra mennek. És ez nekem nagyon rossz, mert arra kéne, mert az sebez a legtöbbet most. Jó, de én azt mondom, meg lesz 3 csillag. És megvan szépen. És kaptam a 80 000 a CC-ből. Én meg ezt a hülyeséget most megállítom. Nem. Beteszem ezt az army campet helyette. És az Air Defense 3 nap. Betettem 3-asra és trénelünk egyet. Kb. Ennyi volt erre a videó. Erre a TA5 kimaxolás című sorozat második részének. Sziasztok, itt Rafa King volt, és tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!